Sziasztok, üdvözlök mindenkit! Nagyon közel van már a Loki második évada, így a megszokott módon ismét Kangről lesz szó, pontosabban egy teória vele kapcsolatban. Akik jártasabbak a teóriákban, azok nagy eséllyel hallottak már erről, ami először a Hangya 3 előtt jött ki, hogy a Tullon Tulli az egy Kang variáns lesz. Ez több okból is elképzelhető, hiszen mind a két titkos háborúk képregényben szerepel, és hát a titkos háborúk fogja zárni a multiverzum szágát. Előtte pedig jön a Kang dinasztia, és az eredeti tervek szerint egy évben jöttek volna ki, néhány hónap külön. Így biztos, hogy van valami kapocs, vagy lett volna valami kapocs a filmek köz, így ez a teória igenis elképzelhető. Jött a Hangya 3, ahol a hódítónak elég érdekes sorsa lett, és ez tovább növelte ennek a teóriának a népszerűségét, és ezek után még több elmélet született arról, hogy ez pontosan hogyan is történhet majd meg. Először is a Tullon Tulli egy multiverzumon kívüli lény volt, akinek hatalma volt a multiverzumok felett. Könnyen lehet, hogy a Marvel nem fogja külön őt behozni az MCU-ba, hanem Kanget fogja átalakítani. Először is ott volt az a gömb, ami energiamag, az segített Kangnek a multiverzumok közt utazni. Egy nagyon érdekes kis szerkezetről beszélünk, ez egyfajta örökkévaló kristály, és mivel még a felrobbanása előtt elnyelte Kanget, így nem kizárt az, hogy ő a túlvilág birodalmába került, ez lehetséges. Ironikus módon akár meghódíthatta a halál birodalmát is, és így jöhet majd vissza a Kang dinasztiába. Furcsának tűnik, de ez egy erős, méltó visszatérés lenne. Az is lehet, hogy ott a túlvilágon legyőzi a Tullon Tullit, és átveszi a helyét. A stúdió részéről ez azért is lenne logikus, mert egyszerűen nem maradt idő arra, hogy behozzák őt, mint önálló karakter, és ha ezeket Kang megtenni, akkor még a rajongók bizalmát is visszanyernék a hódítóval kapcsolatban, így megérnének. Lehet, hogy ezáltal kinézni magának a 616-os föld hőseit, ugyanis hát Scotték legyőzték őt, és hát láthattuk, hogy nem kezeli jól, hogyha őt legyőzi valaki, és ez miatt annak a földnek a hőseit, élőlényeit, a bosszúállókat el akarná pusztítani, vagy az is lehet, hogy megidézni őket a csatavilágba, bár szerintem a 84-es képregényekből nem sokat fognak meríteni, meg ez is egy olyan, hát picit fura döntés lenne, mert akkor mi értelme lenne a Kang dinasztiának. Egy biztos, hogy két opció van. Kang vagy végleg elpatkolt, amikor beszívta a gömb, vagy erősebb lett, mint valaha. Képregényeket ismerve az utóbbi. És ez esetben viszont tényleg óriási erővel térhet vissza, ugyanis az is meg lehet, hogy abban a multiverzumi gömbben az egész multiverzum ereje benne volt, amivel ugye utazott, és ez egyszerűen, amikor Kanget beszippantotta, beléolvat. Mit jelent ez? Nincs szüksége már arra a gépre, mert ő maga lett a multiverzum ura, akiben benne van a képesség, hogy oda utazzon a multiverzumba, ahol akar, bármilyen gép segítsége nélkül. Így konkrétan nem a Tullon Tulli lesz, hanem Kang a hódító, csak erősen boostolva. Nem kizárt, hogy abban a gömbben történt meg az, ami a képregényekben a titkos háborúkban, hogy időn kívüli anomáliává változott. Bár ez azért necces, mert ott csak ezután jött létre a Kangek tanácsa, itt meg már egy ideje van, mint ahogy láthattuk, de ki tudja, lehet, hogy itt változtatnak, és eközben is jön létre még több millió hódító, akik önálló döntéssel rendelkeznek, így a hódítónak ténylegesen lesz egy serege, aki csak az ő variánsaiból áll. Velük pedig játszva lenyomhatják a többi Kangeket, és lehet, hogy a Kang dinasztia az a Kangek csatájáról fog szólni, és a bosszúállók pedig csak ennek az áldozatai lesznek, és ott lesznek, és próbálnak valahogy rendet teremteni, amiközben a Kangek serege harcol egymással. Tehát nem a bosszúállók ellen fognak menni, hanem egymás ellen, hiszen hát azt láthattuk, hogy eléggé gyűlölik egymást. Ez a teória ennyi lett volna, kommentben mindenképp írjátok le, hogy ti mit gondoltok erről, és hogy mi a véleményetek. Szerintem ez lehetséges, de majd úgy is meglátjuk, hogy mi lesz. Köszönöm szépen mindenkinek a figyelmet, ha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel, vagy ha úgy érzitek, csatlakozzatok a csatornatagok közé. További szép napot, sziasztok!